Köszönöm. Hogy alakult a hétvégét, hogy jött a dolog? Hát remekül sikerült, ezt nem gondoltam volna még a döntő rajtjakkor sem, hogy ez így fog sikerülni, nagyon boldog vagyok. Hát az elődöntőben a Majerszki Gabival csatáztunk nagyot, de a döntőben nem küzdöttem úgy senkivel. Első helyen sikerült elmennem a radba, és sikerült megtartanom. Harmadik váltó van az autóba, aminek még hogyha lett volna még egy kör a döntőbe, akkor már nem biztos, hogy tudtunk volna vele menni, mert ez is egy tartalékváltó volt. A szabad edzésen úgy kezdődött a dolog, hogy eltörött a váltóházam. A Majerszki Gabi, mondhatni már barátom, adatta a tartalékváltóját, amit beraktunk, majd a ma reggeli második előfutam rajtjába ennek lefogadott a diffie, majd a Don Nitrótól kaptam a tartalékváltójukat kölcsön, mert itt megy a Suzuki-ja, és akkor végül azzal tudtuk most abszolválni a versenyt. Voltak még egyéb problémáink, mivel ez egy új autó, most gépkönyvesztettük, nem volt jó a kartervédőnk felfogatása sem, lengőkar problémák. Volt sok apró problémánk, de összességében úgy gondolom, hogy tehát ez a harmadik rallycross versenyem életemben. Itt ezen a pályán most mentem először, nem tetszik, remélem, hogy jövőre nem rendeznek itt országos bajnoki futamot, mert szerintem irreálisan alkalmatlan a földes része a pályának, és nem is nézőbarát a pálya, mert tulajdonképpen kilométer távolságból kell nézni a versenyt. Erre úgy gondolom, hogy nem eladható a szponzorainknak és a családtagjainknak. Egyébként összességében nagyon tetszik a mezőny, jó a hangulat, baráti a viszonyom már több versenyzőtársammal, és remélem, hogy fogunk tudni 2 hét múlva menni Máriapócson. A trónfosztásra számítottam, mert azért minden mindig nem sikerülhet. Én tudtam, hogy nagyon kemény év elé nézünk, de a mostani felhozatalt és produkciókat nézve még keményebb lesz, mint amire számítottam, úgyhogy most meg kell izzadni minden egyes helyezésért. Morcosítottatok az autón, a hangján legalábbis, a teljesítmény is morcosodott, hogy érzed? Nem, ugyanaz a teljesítmény maradt. Gyakorlatilag, mivel össze volt hajolva a kipufogó alatt, ezért egy új csövet kapott, és hát véletlenül kihagytunk belőle egy dobot, úgyhogy ezért lett egy picit más hangja, ez az újítás. Máriapócsa szerintem egy klasszikusabb rallycross pálya, tehát én úgy gondolom, hogy a valós erőviszonyok azok ott fognak megmutatkozni. Ez ugye egy inkább gyorsaság is jellegű pálya, illetve most a döntőre most már nagyon-nagyon gördülős és huplis volt, hát itt bátorsággal lehetett csak jó eredményt elérni. Szerintem Máriapócs az sokkal reprezentatív jellegű lesz az ottani végeredmény, de ott is borzalmasan kemény csatákra számítok.